13 fok van. Fűtés és meleg víz nélkül maradt a hónap elején ez az Ady Endre utcai társasház. A lakók szivárgást észleltek, ezért elzárták a gázt. Az épületben fel kellett újítani az egész rendszert, és gázterv készítésére is szükség volt. Itt nagyon hideg van. Néhány nappal később, szintén az évszak leghidegebb időszakában egy harmadik Béla királytéri épületben is szüneteltetni kellett a gázszolgáltatást. Az okok ugyanazok voltak. Az a régi csőcsónk. Az EON szóvivője szerint ilyen esetekben a szolgáltatás szüneteltetésén túl nem tehetnek mást, hiszen számukra az első az életmentés. Egyházi Nikoletta azt mondja, az Ady Endre utcai lakóépületben 2 éve már voltak hasonló problémák. Az ott élők mégsem tettek semmit, pedig a gázrendszerek karbantartása és felújítása a tulajdonosok feladata. A problémát ebben a két házban az okozta, hogy a ház belső hálózata nem volt megfelelően karbantartva. Sajnos a tulajdonosok nagyon kis figyelmet szentelnek a gázhálózat, áramhálózat felülvizsgálatára. Nem szabad megvárni azt, hogy gázszivárgás alakulhasson ki. Ezeket a felülvizsgálatokat, adott esetben cseréket muszáj megtenni, hiszen nagyon balesetveszélyesek lehetnek. A lakásbérlők és lakástulajdonosok érdekvédelmi egyesületének elnöke szerint gyakori probléma a karbantartás mellőzése a fehérvári lakásokban. Tögl Lászlóné szerint a társasházak többségében megöregedtek a gázvezetékek, de a korszerűsítés jelentősen megemelni a közös költségeket, ezt pedig sokan képtelenek vállalni. Ez életvédelem 5 évenként kötelező megcsináltatni, hisz ez az önmagunk védelmére is szolgál, és én a magam részéről mindenkinek azt tanácsolom, hogy egy fűtési szezonnál is magát a gázcsöveket, gázkarbantartást minden fűtési szezon előtt átnézetni szakemberrel. Mindkét épületben a szivárgás megszüntetése után visszakapcsolták a gázt. A szakemberek azonban azt tanácsolják, hogy senki ne próbáljon a hálózat rendszeres ellenőrzésén spórolni, hiszen ez akár emberéletbe is kerülhet.